A liszthez hozzáadjuk a cukrot, a tojássárgáját, a margarint, a tejfölt, a sütőport, végül a sót, és egységes tésztává dolgozzuk. Lisztezett felületen kör alakúra formázzuk, és sodrófa segítségével kinyújtjuk a tortaformánkhoz igazítva. Feltekerjük a tésztát, és a vajazott tortaformára fektetjük. Széleit megigazítjuk, és összekapcsoljuk a tortaformát. A tészta alját villával megböködjük, és 180 fokos sütőben, hőlégkeveréssel 5-6 percig sütjük. Ez idő alatt elkészítjük a tölteléket. A túróhoz hozzáadjuk a cukrot, a tejfölt, a tojássárgákat, ízesítjük reszelt citromhéjjal, vaníliás cukorral és egy csipet sóval, majd alaposan összekeverjük. A végén hozzáadjuk a búzadarát, és belekeverjük a masszába. Kivesszük a sütőből a tésztát, és a tetejére halmozzuk a túrótölteléket, majd egyenletesen elsimítjuk rajta. Visszatesszük a sütőbe, és körülbelül 20 perc alatt megsütjük. Miután megsült, kivesszük a sütőből, és levesszük a kapcsos tortaforma oldalát. A tojásfehérjét elkezdjük habosítani, mikor már kissé felhabosodott, apránként hozzáadjuk a kristálycukrot, és kemény habbá verjük. Beletöltjük egy habzsákba, és megmintázzuk a torta tetejét. Visszatoljuk a sütőbe 5-7 percre, míg megszilárdul a hab a torta tetején. Ezután baraclekvárral megtöltjük a rácsok közepét. A hozzávalókat a videó alatti leírásban találod. Ha tetszett a videó, kérjük nyomj egy lájkot és iratkozz fel csatornánkra.